Burnley, Lancashire. Egy segélyhívás során egy lánya szívrohamot kapó édesapját próbálja megmenteni. Apa, gyerünk! Apa, itt vagyok, apa! Egy örökké valóságnak tűnt. Úton van a segítség. Már halljuk a szirénát. Gyerünk, Michael! Így tovább! Nagyon tetszik neki. Tudom. Az 56 éves Michael Burnleyben született és nőtt fel. Éjszakai műszakban dolgozik nehéz tehergépjármű sofőrként egy nagy áruházláncnak. Közel 10 órás műszakot csinálunk, ami nagyon kemény munka. Felesége Catherine már 31 éve van mellette. A 24 éves Jody pedig óvodapedagógusként dolgozik. Szeretem a munkám, szeretek gyerekekkel dolgozni. Rendkívül élvezetes. A vőlegénye Luke is a családdal él, mindannyian közel állnak egymáshoz, és szeretnek együtt lenni, amikor Michael műszakjai azt engedik. 5 éjszakát dolgozik, majd van 3 szabad napja. Családként csak igyekszünk együtt lenni azon a 3 napon. Általában jól kijövünk egymással. Szerintem ez normális egy családban. Mindig tele a ház, de nagyon szeretem őket. Valószínűleg elveszett leszek, ha mindenki kirepül otthonról. Egy tavaszi napon viszont Michael elvesztésétől fél a család. És Jodyra hárul a teher, hogy megmentse őt. Egy májusi vasárnap van, amikor Michael reggel 7-kor hazaér egy sűrű műszak után. Megreggelizett, majd elment lefeküdni, ahogy mindig. Minden a megszokott volt, nem éreztem semmi furcsát. Az utóbbi pár hétben viszont olykor szokatlan fájdalmat érzett a karjában. Mint egy elektrosokk. Kb. 30 másodpercig tartott, utána a karom már rendbe is jött. Eltűnt a fájdalom. Amíg ő alszik, Catherine és Jody elmennek vásárolni. Ilyenkor általában nem jövünk haza, de most azt mondtam, hogy muszáj hazamennünk, mert főznöm kell. A házban eközben Michael korábban ébredt fel. Ismét fájdalmat éreztem, ezt az elektrosokkot. Szóval felkeltem, mert nem tudtam aludni. Leráztam a karom, aztán ennyi volt, megint megszűnt. Michael már nem akar visszafeküdni. Röviddel utána Jody és Catherine hazaérnek. Hallottam, hogy tusol, ami fura volt, mert általában kora délutánig szokott aludni, és nehezen lehet őt kirángatni az ágyból. Megkérdeztem tőle, hogy jól van-e, ő pedig azt válaszolta, hogy igen. Mondtam neki, hogy felteszek valamit főzni, aztán kimegyek a kertbe. Lejössz? Azt mondta, igen. Kellemes az idő. A fiatalabb fiúk Bradley a kertben van, Jody és Luke a szobájukban, Ben pedig a sajátjában. Bradley a jacuzzit akarta használni, szóval segítettem neki levenni a fedelét, beüzemeltük. Bradley bement, én pedig a kávémmal együtt leültem a székbe. Háttal voltam neki, mert kertészkedtem, és hallottam ezt a csöpögést. Szóval megfordultam, mert nem válaszolt nekem. Remegett, és a kávéja volt az, ami csöpögött. Catherine segítségért kiált, Ben rögtön ki is szalad a kertbe. A szobájukban Jody és Luke is hallja a felfordulást. Bradley a nevemet kiabálta. Jody, apa, az haldoklik, segítened kell neki. Én is kiabálok. Szerintem stroke-ot kapott. Próbáltam felébreszteni őt, de tudtam, hogy valami nagy baj van. Hamar kékülni kezdett. A munkájának köszönhetően jártas az elsősegélynyújtásban, így Jody sejti, mi lehet Jody az. azt mondta, hogy ez nem stroke, szívrohama van. Ben felhívja a mentőket. Mivel szívmegállásra gyanakodnak, így rögtön mentőt küldenek. A nemrég munkába álló Robin is köztük van, aki azok után lett mentős, hogy pár éve az ő édesapját is megmentették. This was my first actual cardiac arrest. You know it's time critical and you've got to be on your game. Everything goes through your mind as to what could be, what needs doing, and you kind of make a plan of action. A kertben Jody stabil oldalfekvésbe fekteti apját. Luke közben átveszi a hívást a zavarodott Bentől. Ha van esetleg defibrillátoruk, akkor küldjenek el érte valakit, és szóljanak, ha megvan. Michael szívét újra kell indítani.
Luke elindul, hogy keressen egy elérhető defibrillátort a helyi sportklubban. Eközben a család szomszédja, Daniel is megérkezik segíteni. Ő egy idősek otthonában dolgozik, így ő is ért az első. Bill Wells, Közép-Wales. A brit rally-bajnokságon egy autó nagy sebességgel közelít egy dombtető felé, de a pilóta elszámolja magát. Emlékszem, hogy arra gondoltam, ez gyors lesz. Nagyon gyors. Túl gyors. Csak azt láttam, hogy a talaj közeledik felém, és arra gondoltam, ez fájni fog. A rally versenyző és szerelő Oli segít a családi vállalkozás vezetésében Bakewellben, Derbyshire-ben. 26 éves, de a motorsport iránti szeretete már jóval korábban kezdődött. Ez nem meglepő, hisz a génjeiben van. Az édesapja Chris ugyanis nemzeti rally bajnok volt az 1990-es években. Már 2-3 éves koromban quadon ültem. Azzal nyargaltam, semmitől se féltem. És amint autóba tudtam ülni, már vezettem is őket. A család azonban nem csak közúti autók szervizelésével foglalkozik. Versenyautókat is építenek, és több nagy motorsportos eseménynél is segédkeznek. Olit ez is nagyon korán elkapta. Segítettem, amennyit csak tudtam. Versenyekre jártam. Szereltem a versenyzőink autóját. Ő maga is versenyezni akart, így amikor egy héttel 17. születésnapja után megszerezte a közúti jogosítványát, rögtön be is nevezett az első futamára. Jó autót választott magának. Mindig a legjobb autót használtam, ami sokat segít az elején. Az új fiú kap egy szép és gyors 4 kerekűt, amellyel játszhat. 9 évvel később már édesapja nyomdokaiban halad, és a brit nemzeti bajnokságban indul egy R5-ös rally autóval, amelyet természetesen a családi műhelyben terveztek és építettek meg. Ez egy drága sportág, de szerencsére fantasztikus szponzoraink vannak, akik segítenek nekünk. A rallizáshoz azonban 2 ember kell, Oli társa és navigátora pedig a gépészmérnök Max, kinek édesapja szintén versenyzett, így már ő is korán kezdte a szakmát. It's a hell of an adrenaline rush, and as soon as I could compete myself, I was hooked straight away. A páros akkor ment először egymással, amikor Max állandó társa visszalépett egy nemzeti versenytől. Úgy gondoltuk, szórakozunk egy jót, aztán kiderül, hogy megy. A rally felénél viszont már vezettünk, majd jött az utolsó pár szakasz, és végül kb. 7 másodperces előnnyel győztünk. Néhány évvel később állandó csapattársak lettek, és együtt indultak az új szezonban. Oli volt a vezetői ülésben, Max pedig navigátor volt, ami nagyon fontos szerep. Az ő felelőssége a verseny előtti szervezés, és ő készít rendkívül részletes jegyzeteket minden egyes szakaszról. Az autóban én vagyok a főnök, én mondom, mit kell csinálni, és azt tökéletesen kell végrehajtani. Én csak ülök ott és vezetek. Teljes mértékben bíznunk kell egymásban. Július van, Oli és Max pedig nem sokára elindulnak a brit rally bajnokság második fordulójában Walesben. Reméltem, hogy a legjobbakkal harcolhatunk majd. Magabiztosak voltunk, sokat készültünk, és mindenképpen rá akartunk menni a győzelemre. A verseny előtt egy nappal 2 lehetőségük van pályabejárást csinálni egy utcai autóval, de nem léphetik át az 50 km/h-s sebességet. A rally során viszont akár 160-nal is mehetnek majd. Mindenki felvételeket készít az autóból, aztán a nap végén visszamegyünk a hotelbe, és Max ellenőrzi a navigátori jegyzeteit, miközben DVD-n nézzük a felvételeket. Az első szakasz nagyon dimbes dombos volt. A bátrak kerülhetnek előnybe. Egy hiba viszont sokba kerülhet. A barátjuk Chris az egyik operatőr, aki a versenyt filmezi. Oli és Max győzni akarnak, minden áron el akarják hódítani a bajnoki címet. Chris is végigment a szakaszokon, hogy lássa, honnan lesz a legjobb filmeznie. A közös vacsoránál felhozza az első szakasz második dombját. Emlékszem, hogy megkérdeztem tőlük, szerintük a levegőbe fognak-e ott emelkedni. Oli rám nézett, és azt mondta, igen, biztosan ugratni fogunk. Ennyi elég is volt nekem. Remek, megvan a reggeli helyem.
Reggel 8 óra, Oli és Max megérkeznek az első szakasz rajtjához. Ülsz és készülődsz. Ellenőrzöl mindent, a biztonsági övet, a belső kamerákat. Kezet rázol a navigátorral, majd mehet a menet. A fedélzeti kamera az előső szélvédőn átveszi az eseményeket. Max visszaszámol. 3, 2, 1, start. Amint zöldre vált a lámpa, belepréselődsz az ülésbe, és olyan gyorsan próbálsz indulni, ahogy csak lehet. Kicsit jobbra, 100. Max elkezdi olvasni az itinert. 2-esbe. Az első dombot 3-as fokozatban veszik. Az első emelkedő tökéletesen sikerült. A második mögött Chris filmezik, aki ezen a képen éppen nem látszik. Komoly ugratóról van szó. Tarts jobbra a dombon, majd ugrás. Oli és Max tudja, mi következik. Egy adott útvonalat kellett követnünk. Épp 5-ösbe váltottam, és az itiner alapján bíztam benne, hogy padlógázzal vehetem. Chris a kamerájához szegeződik, ahogy az autók a dombtetőre érnek. Emlékszem, hogy arra gondoltam, ez gyors lesz. Nagyon gyors. Oli és Max a jól felismerhető narancsárga autójukban. Azt gondoltam, hogy jól megy neki, jól fog teljesíteni. Az autóból alig kilátó Max eközben koncentrál. Amikor a domb tetejére érsz, hirtelen súlytalannak érzed magad. Egyből arra gondoltam, hogy ez sokkal nagyobb, mint gondoltam. És igaza is van. Oli! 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 Mielőtt a hátsó kerekek a levegőbe emelkedtek volna, az autó már is kezdett orra bukni. Hirtelen megáll minden körülötted, és arra gondolsz. Jaj, ne. Egy fotós örökíti meg a pillanatot, ahogy mind a 4 kerék körülbelül 6 méterrel a föld felett van. Tudtam, hogy nagy baleset lesz belőle. Max kicsit ledöbbent. Csak azt láttam, hogy a talaj közeledik felém, és arra gondoltam, ez fájni fog. A vezetőülésben Oli felkészíti magát, ezt látja. Ott van a kormány és a pedálok, hogy felkészüljek. Maxnek lábtartója van. Minden 160-nal mozog, amikor azonban jön a becsapódás. Az autó nyilván hamarabb áll meg, mint én, szóval hirtelen állsz meg 160-ról 0-ra. Az autó elejét éri az első ütés, mielőtt az oldalára fordulna, majd elkezdene hevesen bukfencezni. Megpróbálod a kezeid a lehető legközelebb tartani magadhoz. A lábaid a pedálokon vannak, és várod, hogy vége legyen. Emlékszem, hogy próbálom a mellkasomhoz tenni a kezem, de az erők ellene dolgoznak. Max lábai is a levegőbe emelkedtek, még a bukócső tetejébe is belerúgott. Lejött az ajtó, kijött a műszerfal, föld és üveg mindenhol. És nem csak ők vannak veszélyben. Chris pár méterre van a bukfencező autótól, és a kamera lencséjén átnézi az eseményeket. A saját szememmel figyeltem, hogy mi repül le az autóról, milyen tárgyak jöhetnek az irányomba. És ahogy az autó pörgött, hallottam Maxet. Akárhányszor földnek csapódott az autó, ő jajgatott egyet. Nem tudtam a helyén tartani a lábamat. Éreztem a fájdalmat a lábamban a baleset közben. 6 teljes forgás után végre megállnak a törmelékek és porfelhő közepette. Aggódtam Oliért, nem hallatszott a hangja, teljesen csönd volt. Chris, a fotós és pályabírók rohannak az autóhoz. Minden darabokban van, összetört az egész. Gőz jön ki a hűtőből, olaj folyik szét a fűben. A roncsban Oli aggódik barátja miatt. Az első dolog nyilván az, hogy megkérdezem, Max rendben van-e. Eleinte szerintem kicsit sokkos állapotban volt. Az operatőr ekkor jött oda, megkérdezte, hogy én hogy vagyok. Mondtam neki, hogy minden rendben, csak nézzenek rá Maxre, hogy vele mi a helyzet. Max kissé kába. A lábait nézte, csak adjatok egy percet, kell egy perc. Nagyjából 10 másodperc után... Rendben vagyok. Biztosan eltört a bokám, szóval segítség kell kiszállni az autóból. Oli már kiszállt, és mivel az eseményt élőben közvetítik, felhívja édesapját, hogy elmondja, minden rendben.
miközben Chris és egy pályabíró segíti ki Maxet a roncsból. Apa kérdezte, hogy jól vagyok-e. Én megmondtam, hogy igen, az autó viszont nem. Annak teljesen annyi, semmi sem maradt. A mentőcsapatok 10 percen belül megérkeznek, és megvizsgálják Maxet. Az FIA által hitelesített cipőben voltam, amely egy darabban tartotta a lábfejem. De amikor lekerült, tisztán látszott, hogy így is komolyan megsérült. A helyszínt megtisztítják, majd előkészítik az autót vontatásra. Maxet mentő szállítja el. Oli pedig később csatlakozik hozzá. A baleset miatt viszont nem reménykedhetnek győzelemben. Nehezen tudtuk ezt lenyelni. A kórházban Maxet egy speciális szárnyba viszik. A lábfejének 6 hét kell majd a gyógyuláshoz, ahogyan az autó újjáépítése is ennyi idő lesz. Már nagyon várom, hogy visszaülhessek a rally autóba, és ismét versenyeken vehessek részt. Továbbra is mindent meg fogunk tenni, csak fel kell építeni a tapasztalatot. Chris úgy véli, nem voltak messze a tragédiától. Le a kalappal az autó és a csapat előtt, de Oli és Max szerintem elhasználták az egyik életüket a 9 közül. Jövőre újra megpróbálkoznak majd a bajnoksággal, szóval sok szerencsét nekik, és legközelebb talán egy kicsivel lassabban, srácok. Most pedig vissza a családi felforduláshoz, miközben elkeseredetten próbálják megmenteni édesapjukat. Amikor azonban a család egy másik tagja is felbukkan, a dolgok még rosszabbra fordulnak. Catherine sokkos állapotban van. Jody és Daniel mindent megtesznek, hogy megmentsék. Halló? Ott van, el kell kezdenünk a mellkas kompressziót, rendben? Igen, rendben. Fektessék le egyenesen a földre. Majd a tenyerét összekulcsolva tegye a szedcsontra, pont a mellbimbók közé. Daniel megkezdi az újraélesztést, így Jody veszi át a hívást. Jó napot, kérem siessenek! Ott van? A segítség nem sokára megérkezik. Anya felhívta a testvérét, és apa testvérét is a pánik közepette, szóval ők is megérkeztek a házhoz. A káoszban Catherine testvére Lee megcsúszik a konyhapadlón, elesik és eltöri a lábát. Itt volt a testvérem, elképesztő gyötrelmek közepette. Kiabált. Arra gondoltam, mi a fene történik. A legidősebb fiú Ben egy második mentőt hív. Nem hiszem, hogy a mentőszolgálat elhitte. A kavarodás közepette Jody próbál kontrollált maradni. Mindenki kibejárkált, és próbált segíteni apának. De én ellökdöstem őket, mert nem akartam, hogy úgy lássák őt, ahogy én láttam. 1, 2, 3, 4. Apa arca egyre kékebb lett. Viszont még adott ki hangokat magával, szóval ebbe kapaszkodtam. Majd átveszi az újraélesztést Danieltől. Apa, gyerünk! Apa, itt vagyok! Apa! Egy örökké valóságnak tűnt az egész. Majd meghallják a hangot, amelyért imádkoztak. Halljuk a szirénát. Annyira megkönnyebbültem. Gyerünk, Michael, így tovább. Egy térfigyelő kamera mutatja meg az eseményeket, ahogy a mentő megérkezik. Csak mondtam, hogy siessenek, mert nagy szüksége van rájuk. Szóljon, ha ott vannak már vele. Úgy lesz. A csapat a kert felé veszi az irányt, közben pedig látják Catherine testvérét a konyhában. Dismiss that one and walk through into the garden. Megérkeztek. Oké, akkor rájuk bízom, rendben? Rendben, köszönjük. Vigyázzanak magukra. Obviously she was upset and distressed. It was a dad at the end of the day. We knew we needed to get an airway in and we needed to keep CPR going as quick as possible and get a defib on him. We got Jody to carry on while we managed to do everything else. Robin és társa meghozta a defibrillátort. Michael megkapja az első elektrosokkot, de nem reagál rá. It's quite downhearting. You want it to work and you know the further shocks you give, the less chance of it correcting is going to happen. Eljöttem onnan, mert nem reagált. Szerintem azt akarták, hogy mindenki álljon félre, hogy rendesen foglalkozhassanak vele. A csapat növeli a feszültséget, és újra megpróbálják. Luckily, that did work and he came back into sinus rhythm. However, it is quite common that they can then slip back into a VF arrest again. So this is exactly what happened with Michael. A kollégája testbeszédéből látszott, hogy valami nincs rendben, hogy nem érkezett tőle semmilyen reakció. Azt mondták, nem reagál semmire.
Lehet, hogy ennyi volt. Robin viszont még nem adja fel. Még egyszer megpróbálják. Michael szíve visszatér a normális ritmushoz. Ezek után adrenalint adnak be neki, hogy javítsák a vérkeringést a szív felé. At this point he started to begun to groan, which obviously gave us an indication that he was somewhat coming to. Láttam, ahogy körbenéz, és arra gondoltam, egek, visszajött. Viszont kórházban a helye. Egy második mentőautó is megérkezik Catherine testvére miatt. A csapata pedig segít Robinnak és kollégájának Michaelt a mentőautóba tenni. Adtak egy percet a ház előtt, hogy elmondhassuk neki, szeretjük és mellette vagyunk. Adtam neki egy puszit, és mondtam, hogy nem sokára találkozunk. Michael gyorsan a közeli Blackburn kórházba viszik. A második mentő is elmegy Catherine testvérével. A család többi része autóval követi őket. A következő, amire emlékszem, hogy kórházban vagyok, és látom Catherine testvérét. Nem tudta, miért van ott. Én meg elmondtam neki, hogy Michael, szívmegállásod volt. Aztán azt mondta, láttam a testvéredet is, ő miért van itt? Mert eltörte a lábát a konyhánkban. Teljesen össze volt zavarodva, mert nem értette, miért történt mindez. Catherine testvérét 4 nap után kiengedik, és miután Michael elég jól van, átviszik egy speciális osztályra Blackpoolban, ahol egy stentet ültetnek be neki. 4 nappal később őt is hazaengedik. Azóta kapott egy második stentet, és jó úton halad a gyógyulás felé. Nagyon hálás Jodinak és szomszédjuknak Danielnek. Sosem fogom tudni visszafizetni, és nagyon hálás vagyok. Nagy hatással volt Jodira, ami nagyon fáj nekem. Jodinak az incidens óta pánikrohamai voltak, és posztraumás stresszavar diagnosztizáltak nála. Erős lány, és tudom, hogy a segítségnek hála át fogja vészelni. Jodi már is pénzt gyűjt, hogy több szabadon elérhető defibrillátor legyen. Előálltam egy ötlettel, hogy megmásszuk Yorkshire 3 hegycsúcsát. Rengeteg cég van. Fel sem tudom őket sorolni, akik adományoztak. Az elsőt egy helyi étteremnél szerelték fel, és van még pénz további 2-re. Michael ugyan továbbra sem térhetett vissza a sofőrködéshez, de tudja, nagy szerencséje volt. Meghaltam. Már közel álltak ahhoz, hogy annak nyilvánítsanak. És részben a lányának köszönheti, hogy most itt van. Jodi did amazing. That was probably some of the best bystander CPR that I've seen in a long time. Azt mondták, a mellkas kompressziók nélkül esélye se lett volna. Szóval nagy köszönettel tartozom a szomszédunknak is, mert nélküle nem ment volna. Jó látni, hogy Michael úton van a felépülés felé. Találkozunk a következő részben.